Moson-Magyaróvár város önkormányzata nevében tisztelettel és szeretettel köszöntöm a Moson-Magyaróvári civil szervezetek, nyugdíjas klubok tagjait, az idősek otthona lakóit és a képernyő előtt ünneplő szépkorúakat szórakoztató ünnepségünkön. A Flash Központ színház termébe várták a város valamennyi nyugdíjasát október 1-én, az idősek világnapja alkalmából. Már hagyomány, hogy az önkormányzat megbecsülése jeléül ezen a napon műsorral és vendéglátással készül a Moson-Magyaróvári szépkorúaknak. Bár tavaly a koronavírus járvány miatt elmaradt a rendezvény, idén annál nagyobb szeretettel várták az időseket. Elsőként 95. születésnapja alkalmából Niederhoffer Annát köszöntötték, majd Iváncsics János alpolgármester mondta el beszédét. Örömmel és igazán jókedvűen érkeztem ma önökhöz. Ennek oka pedig egyszerű. Mindig szívesen keresem a szépkorúak társaságát, mert a beszélgetésekkor élettapasztalatuk, bölcsességük az, ami a jövőre vonatkozóan üzenetet ad számomra is. Iváncsics János köszöntője után Cintányéros Cudarvilág címmel egy operett összeállítást nézhetett meg a közönség Újvári Gergely és Udvarhelyi Boglárka előadásában, valamint a Pesti Zenés Színpad táncművészeivel. Jártunk már Moson-Magyaróváron, volt szerencsénk tavaly, igaz a pandémia idején, egy október 23-ai ünnepi műsoron itt részt venni. Hát az egy egészen más jellegű összeállítás volt. Most természetesen olyan összeállítással készültünk az idős korosztály számára, amik az ő kedvenceik, tehát operettel, magyar nótával és táncdallal. Hey, Rózsában, nevet! Hey, Rózsán, nevet! Bárom és én ott a csópat összeszem! Az operett előadás után fogadással készültek a nyugdíjasoknak, akiknek nagyon tetszett a műsor. Nagyon-nagyon tökéletes, frappáns, szórakoztató az egész műsor. Nagyon boldogok voltunk. Köszönjük szépen. Nagyon tetszett a műsor. Kicsit rövid volt, de azért jó volt megvelős. Igen, jók voltak a szereplők. Úgyhogy nagyon köszönjük. Nekem nagyon tetszett. Az a baj, hogy gyorsan véget ért. De viszont itt is azt nézem, hogy hát, ha találok valami jóképű táncos fiatalember. A vacsora után Horváth István szolgáltatta a talpalávalót. Többen táncra is perdültek. A szépkorúak késő délutánig beszélgethettek, mulathattak, szórakozhattak.